Ma egy olyan elméletet hoztam el nektek, ami részemről szimpla spekuláció, ugyanis ebben a témában nagyon kevés információ áll a rendelkezésünkre. Ma a tiltott ötökről és azok származásáról fogunk beszélni, és arról, hogy ők vajon mikor is tarthatták rettegésben a rengeteg világát. Egy korábbi videómban már elmeséltem nektek Csima történetét, ha ezt még nem láttátok, akkor érdemes előtte azt a videót megnézni, mert csak azzal együtt kaphattok teljes képet a világ történetéről. Ezt a videót belinkeltem a leírásba. Most, hogy már mindenki tisztában van a kontextussal, el is kezdhetjük kibontani ezt az eléggé összetett elméletet. Mikor a Csima legendáit néztem, elgondolkodtam azon, hogy vajon hova is illeszthetőek be a tiltott ötök kronológiailag a történetbe, mert a sorozatban értelemszerűen meg sem említik őket, tekintettel arra, hogy az ötök feltűnése és a Csima legendái között majdhogy nem 10 év telik el, mármint a debütálásukban. És egyáltalán nem terveztek ennyire előre, de én mégis megkíséreltem beilleszteni őket ebbe az idővonalba. Nos, véleményem szerint a sorozatban azért nem hallunk a tiltott ötökről, mert ők nem Csima lakói voltak. Hogy ezt megértsük, meg kell ismernünk a rengeteg világának térképét. Amint azt a képen is láthatjátok, ez egy eléggé kusza birodalom. Középen láthattok egy lebegő szigetet, na az ott Csima, amit körbevesz a vad rengeteg. És az a pici pötty ott fent, ott az Akavora hegy. És a többi részt nem ismerjük, csak feltételezhetjük, hogy mi is van ott valójában. Az egyik régió az valószínűleg a kertek anyja, ahol az egyik sárkánymag is volt, és valahol van egy vulkános rész is, ahova Wildfire érkezett még babakorában. Így itt egy elég színes világról beszélhetünk. Viszont itt van egy kis bökkenő, ugyanis a világ teremtéséről nem sokat tudunk. Nem tudjuk, hogy hogyan emelkedett fel egy egész kontinens, és hogy jöttek létre a humanoid állatok. Mert bár az előző videómban ezt már részben elmagyaráztam, de még így is bőven vannak hiányosságok. Azt ismerjük, hogy a sorozatból ismert fajokkal mi történt, hogy hogyan jöttek létre, ami remek, csak az a helyzet, hogy már előttük is léteztek ilyen humanoid lények, gondoljunk csak Szörfengára és a vadászokra. Ők már azelőtt ott voltak, hogy a csí mint gömb vagy víz létezett volna. Ugyanis amikor fellázadtak a főnixek ellen, a Kavora hegy még a földhöz volt tapadva. Ennek ellenére mégis rendelkeznek a vadászok a gömb befogadására alkalmas mellvértekkel. És erre az ellentmondásra az is ráerősít, hogy mikor Fengár kitör a jégből, és odakúszik a csí gömbhöz, látszólag fogalma sincs róla, hogy az micsoda. És később is csak szagolgatja, és nem igazán tudja, hogy mihez kezdjen vele, amíg véletlenül le nem nyeli, és nem tapasztalja meg a gömb valódi erejét. És kétlem, hogy az általuk viselt mervért a tűzcsí befogadására lett volna kitalálva, mert az is egyfajta csí, ami nem magyarázná meg Fengár értetlenségét a sima kék gömb felé. Véleményem szerint ezek a mellvértek valami más, mára már feledésbe merült célt szolgálhattak, mielőtt a gömbök létrejöttek. Az új törzsek pedig valószínűleg felfedezték ezeket a páncélokat, és felhasználták őket a csí erő felszabadításához. De hogy miért is vezettem ezt fel ilyen hosszan? Nos, azért, mert a tiltott ötök tagjai egyáltalán nem viselnek ilyen páncélokat. Ami azt jelenti, hogy sosem találkoztak a csível vagy a főnixekkel, ugyanis ők a rengeteg alsóbb szintjén élhettek. Az, hogy mikor is uralkodtak, azt nehéz megmondani, a vadászok kora előtt vagy után. Ugyanis mindkettő mellett találtam érveket. Ha a nagy fényesség előtt uralkodtak, az magyarázatot adna arra, hogy miért nem ismertek a történetekben. Ugyanis a nagy fényesség, mint egyfajta reset gomb, mindent újraindított, így akik azelőtt találkoztak velük, nem tudták továbbvinni a hírüket. Mert néhány kiválasztott állat kivételével mindenki eltűnt a fényességkor. Nem tudni hova, ezért nem látunk több mamutot, kartfogú tigrist, keselyűt és jegesmedvét, mert mindenki eltűnt a vadászok kivételével, és ezért nincs több párduc sem. Ami azért érdekes, mert Erisnek többször volt látomása a megégett tormákról, akiről azt hitte, hogy egy párduc. De mint ahogy arra rá is világítanak, Csimában nem élnek párducok, és azzal sem igazán vannak tisztában, hogy a párducok hogyan is néznek ki. Ami azért is fontos, mert Zárkt is egy párduc. Ami azt eredményezi, hogy a ma ismert Csimában neki nem igazán lenne helye, mert a faj valamikor réges-régen eltűnt. És ez a többiekről is elmondható, és meglepő módon az összes tiltott ötök tag faja
létezett annó a jégkorszak idején, amikor az előbb említett ősemlősök voltak a dominánsak. Itt be kell valljam azt, hogy az internet segítségét kellett kérnem a fajok beazonosításához, mert nem vagyok őslénykutató. Drixről tudjuk, hogy egy darázs, és a színéből ítélve az ő faja valószínűleg egy lódarázs lesz, amely faj már rendkívül régóta jelen van a bolygón. A következő kör, aki egy sakál, és bizony ennek a fajnak is létezett egy elődje, aminek neve Canis arnensis volt, ami úgy szintén egy sakálféle. A következő két alanyunk, Noct és Rox, akik mindketten farkasok, amikből nem meglepő módon ugyanúgy léteztek a jégkorszakban példányok, csak akkor még ősfarkasok vagy óriásfarkasok néven voltak ismertek, az alfaj akkori képviselői. Ezek az állatok azért is érdekesek, mert a tudósok nemrég támasztották fel ezeket az állatokat, amik bár genetikailag nem teljesen óriásfarkasok, de közel állnak hozzájuk. És ennek a fajnak az altszőrzete szerintem egy kicsit jobban hasonlít a farkasmaszkokra, mint a normál farkasoké. Amennyire én utána tudtam nézni, létezhetett ezekből a fajokból homokszínű és sötétebb szürkés színű példány is. Az utolsó pedig Zark, akiről már beszéltem, de egyébként a párducoknak is volt őse ebben az időszakban. De mint ahogy azt az előbb is mondtam, nem vagyok őslénykutató. Tehát minden adott volt ahhoz, hogy a tiltott ötök a nagy fényesség előtt hódítsanak a rengeteg világában. Viszont a bökkenő itt az, ha a főnixek Fengárt megállították, akkor őket is meg kellett volna, és nem kellett volna Egádnak és Rontunak a rengeteg világába jönnie. Így itt kicsit sántít az elmélet, és az sem tiszta, hogy hogyan kaphattak humanoid formát a főnixek nélkül. A másik elméletem, hogy az a középen lebegő kontinens nem lebegett mindig a világ felett, és a nagy fényességkor emelkedett ki a világból pont akkor, amikor a Kavara-hegy is az égen kötött ki. Tehát nagyobb terraformálás történt annó, mint ahogy azt elmesélték nekünk a főnixek. Ha ez a válasz, az egyértelműsíti, hogy miért nem viselnek mellvértet, és hogy a főnixek miért nem foglalkoztak velük. Mivel a sziget felemelkedett, lehet a főnixek nem törődtek többé a lenti világgal, csak csimát figyelték, és nem akarták felfedni magukat csak azért, mert lent balhé volt, vagy egyszerűen nem is tudtak róla, mert olyan messze történtek az események. A mellvértek hiánya meg azért is lehetséges, mert a csígömbök sohasem jutottak le az alsóbb szintekre. Ahogy azt a világ térképén is láthatjátok, a Kavara-hegy van legfelül, és abból folyik le a víz, egyenesen az oroszlán templomba, ahol a gömböket leszüretelik, és hagyják a maradék vizet elfolyni, ami aztán végigmegy az egész kontinensen, majd a szélén leömlik, így jut le az alsóbb szintekre. Ott is ihattak ebből a vízből az állatok, aminek hatására ilyenekké váltak. De a mellvértekre értelemszerűen már nem volt szükség, ezért nem volt se a csúszpájszokon, se a tiltott ötökön, sem pedig Rász törzsének tagjai mellvért, mert a gömbök nem jutottak le idáig. És ez lehet az oka annak, hogy ennyire eltérő a két szint fejlettsége és kultúrája. Ugyanis az első Spinjitzu mester, mikor menekült az első világból, több világban is megfordult, köztük valószínűleg itt is. És valószínű jó hosszú időt tölthetett ezen a helyen. Ugyanis a Ninjago-ban megszokott japán stílusú öltözetek itt is megjelennek. Gondolok itt például a változatos kalapokra. Sőt, a mester valószínűleg képzett is itt néhány tanítványt, mielőtt még tovább állt innen. Mivel a tiltott ötök egyik legerősebb tanítása a Shatter Spin, ami értelemszerűen a Spinjitzu egyik eltorzított verziója kell legyen. Így valószínű, hogy vagy ők, vagy az elődjei voltak az első Spinjitzu mester tanítványai. Hát elég összetett elméletet sikerült itt összeraknom. Nagyon kíváncsi vagyok rá, szerintetek melyik a valószínűbb, vagy éppen milyen hibákat találtatok azokban, amiket most elmondtam. Elmélkedjünk lent a kommentekben. Minden esetre, ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok és iratkozzatok fel. Várjatok egy kicsit. Miután összevágtam és elkészítettem az egész videót, észrevettem, hogy Zarkt oldalát frissítették a Ninjago Wikin, ahol azt írják róla, hogy ő valójában egy melanizmusos farkas, aki Rox és Noct unokatestvére, tehát nem egy párduc. Így a korábban tett kijelentésem sajnos téves, de mivel ez az információ nem befolyásolja a korábban felvázolt teóriákat, így ha nem gond, akkor nem venném újra az egészet. A melanizmus egyébként azt jelenti, hogy az adott élőlény szervezete a normálisnál jóval
jóval több sötét színanyagot termel, ami elfeketíti az adott állat bundáját. Ez nem egy betegség, hanem egy genetikai sajátosság. Hasonló, mint az albinizmus, csak itt az állat nem fehér lesz, hanem sötét-fekete. Csak ennyit szerettem volna még hozzáfűzni a videóhoz kiegészítésképpen. Sziasztok!